Jó napot, szia, szervusz! Köszöntelek az oldalamon. Fülöp Nikoletta Alexandra gyógytornász vagyok. 10 éve foglalkozom gyógyítással. A munkám a hivatásom, és egyben a szenvedélyem is. Miért választottam ezt a hivatást? Mert jó érzés olyan emberekkel foglalkozni, akik segítségért jönnek, és gyógyulni akarnak. Mert pszichés és egyben fizikai segítséget nyújtok, amely az elesett emberből újra vidám, gondtalan embert farag. Mert akár egy kezelés is képes a csodákra. Mert saját bőrömön tapasztaltam, hogy milyen érzés elesettnek és kiszolgáltatottnak lenni. Akkor döntöttem el, hogy ezt a hivatást választom magamnak, hogy én is tudjak másokon segíteni, ahogy annak idején nekem segítettek. Ismerjen meg, szeretettel várom a gyógyulni vágyókat, hiszen velem, nálam